Szerbusztok! Szerbusztok, kedves nézők! Üdvözöllek titeket a War Room adásában. A beszélgető társam Cobain és a sztár vendégünk Dead Fox, aki nem sokára indul az Atlantai Majorre, ami hát mondhatjuk azt, hogy talán hát mindenképp a legnagyobb eredményt Ségóban, amit magyar elért, de én azért összességében is azt mondanám, hogy ez egy nagyon-nagyon nagy dolog. Szervusz! Sziasztok! Hello, hello. Mi tettünk egy felelőtlen ígéretet Dead Foxnak, hogy akkor állunk vele újra szóba, ha kijut. Azt hittük, hogy úgyse kell többet vele beszélni, erre kijutott. Úgyhogy nem tudom, kezdjük a leges legfrissebbel, mert Dead Fox matricákkal már tele van mindenkinek a padlás. Kodinak azért ilyen rossz a kép, mert eladta a drágább videóját, hogy tudjon venni Dead Fox matricát. Na, hogy működik egy matrica elkészítése? Ezt nagyon sokan kérdezték. Hát ez nem olyan nehéz igazából, le van írva, hogy lépésről lépésre hogyan kell megcsinálni. Hát akkor mondd el lépésről lépésre. Hát igen, ez pontosan én is tudom majd, de hát annyi, hogy egy jó papírra ilyen filztollal megcsinálod szépen, ahogy szeretnéd, ezt lefotózod, és akkor be kell lépni csébe, ott konzolt elő kell hívni, és akkor ott kell ilyen workshopos ilyen parancsokat írni és beilleszteni képeket. És magát a fotót küldött be a workshopos linken? Igen, azt berakod, de ilyen intermission vagy valami ilyesmi szövegű képet kell még alátenni. És privátra kell tenni, meg kell adni, hogy a matricából hány százalék a tied. Ilyen kicsit bonyolultabb. Le van írva lépésről lépésre, úgyhogy egyszerű. Igen, a workshop submissionoknél igen, végig kell járni ezeket tök érdekes, hogy tényleg kézzel írjátok akkor ezeket az aláírásokat. Én azt hittem, hogy ez akár Photoshopba is megcsinálhatod, és akkor úgy küldesz be egy fájlt. De akkor ezt tényleg kézzel... Elvileg papírra, igen. Igen, rengeteg kérdés is érkezett, mikor bepromóztuk, hogy majd veled beszélgetünk, és például Géris Dániel azt kérdezi, hogy miért a teljes nevedet írt. Ugye több játékosnál látjuk, hogy már nick neveket ír, meg apró reklámokat elrejt benne. Volt bármi célod, vagy te még új matrica aláíró vagy, úgyhogy gondoltál, hogy az alapformát követed? Hát igen, ez az első matricám, remélem nem az utolsó, ilyen emlék igazából. Hát sokan látni lehet, hogy hát már ilyen őrültségeket írnak, ugye, de hát nekik ez már nem az első volt, tehát igen. Nekem igazából csak ennyi, egy első, meg első magyar, ugye, akkor tudja mindenki. És te már teleraktad a fegyvereket Dead Fox matricával, vagy Én te majd tele. ilyen sokat raksz fel Fallenest, vagy csak Dead Fox matricával? Csak Dead Fox, meg HR. Király. Na, akkor szerintem ugorjunk most vissza a legelejére, nem a legelejére, mondjuk a Major Qualira. Abban megegyezhetünk, hogy a NiP elleni volt életed meccse? Bár ha csak a statokat nézzük, szerintem ott robbantál be úgymond nem a magyar köztudatba, eddig is mindenki ismer, de mondjuk a nemzetközi csé köztudatba, mondjuk egy NiP legyőzésével, ahol úgymond te húztad a csapatot. És ott utána mondjuk átszaladt Forrest megnézni, milyen egered van, vagy milyen gratulációk érkeztek ellenféltől, csapattársaktól, vagy esetleg olyanoktól, akik ugyanúgy ott voltak, csak nézték a meccset. Hát az a meccs, igen, ott nekem szerintem, amit csináltam, az mind bejött valahogy, ez nem tudom, szerintem szerencse is kellett nyilván. De gratuláció az annyi, hogy amikor bejutottunk, utána volt egy ilyen vacsorást, ugye, megünnepeltük úgymond, és akkor így Angel így poharat felemelte, és megköszönte, hogy ezt a meccset úgymond megnyertem a csapatnak. Tehát nyilván ez egy csapatjáték, nem csak én csináltam. Igen, nagyon jó érzés volt, hogy egy NiP ellen így valahogy összejöttek a dolgok. Hát igen, ott izgultunk egy kicsit különben. Volt az 1v2-d ugye, 15-13-nál. Hát akkor... Volt az 15-11 is szerintem, nem? Lehet, mikor volt az 1v2? Visszanézted egyáltalán? Az 15-13 volt, nem? A Kodi jobban emlékszik. Visszanézted a teljes meccset? Igen, vissza. Az pisztolyt is vissza kellett többször, mert azt én sem értettem. Amikor visszanéztem, még akkor sem tudtam, hogy ezt én hogy mit csináltam itt, tehát ez hogy sikerült. Ja. Az a második kill, azt hiszem, az a füstbe, az fogalmam sincs. Szerintem egy lábat vagy árnyékot vettem észre, vagy én nem tudom. Hát ott... Vagy Matyigúj, nem? Hát vagy valami volt a gépemen, ja.
Még egy szó a NIP-ről. Kicsit a Vegas Squadron ellopta a sót előletek, annyiból, hogy utána 16-2-re agyonverték őket. Na ott utána mi történt? Ott gondolom sokan néztétek a mérkőzést, egymás között mit beszéltetek, vagy mit láttál utána a NIP-en, hogy Getright sírva elszaladt, Forrest üvölt, vagy volt bármi, amit mi nem láthattunk innen, de te ott kint láttad, hogy mi történt utána. Nagyon szomorúak voltak. Getright az így teljesen magából volt, így fogta a fejét, ugye, teljesen így lehajolt. Többiek is látni csak a telefon nyomta, nem beszéltek egymáshoz. Azt nem tudom. Hát nem lehet jó érzés, igen. És Nem úgymond oszlottak népnek. föl? Vagy már feloszlott a NIP, csak mi nem tudunk róla. Nem hiszem. Nem, hát Veszik invite-olták is őket mint Dreamhack-re, azt hiszem. Szóval nagy névők, tehát hívni fogják. Lehet, hogy még az eredményeket már nem fogják úgy hozni, de... Hát igen. Most Getright az a megesik. megtiszteltetésért, hogy majd a te meccsedet fogja közvetíteni. Úgy tudom, nem a Majorre hívták meg? Talán szakkommentártanak, vagy valamelyik arra meghívták, ha jól tudom, de talán a Major. Nem tudom, azt tudom viszont, hogy most ezt, ami volt a Las Vegas-i quali, ott a kivel Mózessel, azt hiszem, ő kommentált. Akkor lehet, Ja, hogy ott volt, de lehet, szerintem hogy ez- a Majoron is majd Dead Fox meccset közvetít Getright. És különben, amikor veletek játszottak a nipesek, akkor jöttek át kezet fogni rendesen, vagy Persze. inkább? Aha, Mindenki. Normálisan. ja. Szerintem ugorjunk a fő meccsre, ugye a Cloud9 előmérkőzésre. Nem tudom, mikor volt Egál utoljára, talán 13-13-nál, hogy ott utána mi történt. Tehát mi döntött a ti avatokra, mennyire voltatok ott idegesek. Az egy-két kört, ami hátra volt a meccsből, azt visszaemlékszel rá, akkor hogy írnád le? Hát ott már igazából tudtuk, hogy hogyan játszanak. Volt egy ilyen megérzésünk, hogy meg hát néztünk előtte nyilván demókat is, hogy mi, hogy merre, hány méter, és ott már kitapasztaltuk, hogy mi a gyenge pontjuk igazából. És Meg mi, ugye vagy azelőtt- ki a gyenge? Mi a gyenge pont, vagy ki a gyenge pont? Tehát tudsz nevet is mondani? A nevet nem. A B az nagyon bejött nekünk, amikor overpass mentünk. De ugye az úgy volt, azt hiszem, hogy T-ben nagyon elindultunk, nagyon sok kört hoztunk, és akkor utána visszahozták. És akkor ott kellett gondolkodnunk, hogy na mégis akkor mi vált be eddig, és akkor a B volt az, ami könnyebb volt. Ja. Ja, nice. Ahogy nézem, Cobain az teljesen belefeledkezett a statisztikákba. Nem, figyelek. Figyelj. Keresem, ki volt Bén. Shroud, azt hiszem Shroud. És hát azt hiszem, hogy Scalable, Stewie az igen, és akkor Shroud, ki van? Nothing, meg nem is tudom. Ki van az Automatic igen. Ja. Figyú, és azt kérdezik még itt Farkas Gergő, hogy hogyan viseled a hirtelen hírnevet. Veszprémben megkeresnek-e, vagy felismernek az utcán? Semmi különös szerintem, nem tudom. Hát egy nyilván sokan gratulálnak, ami jól esik. De úgy nem tudom. Mennyire ment híre ennek, hogy e-sport médiumokon kívül bárki keresett téged? Tehát, hogy elterjedt annak a hír, hogy egy magyar játékos először kijutott egy ilyen nagy versenyre, vagy egyelőre még csak e-sport oldalakon híreztek rólad? Még csak e-sport, azt hiszem még Indexen volt valami. Meg egy-két ember írt nekem ilyen rádiós, hogy akkor akarnak helyi interjút, meg ilyenek. De nem tudom De még. csak nekünk. Hát ez van. Most hát ilyen. Az ígéret szép szó. Erre a legfontosabb kérdés Németh Bencétől jött, hogy Veszprém vagy Amerika. Annyit volt Amerikában, lehet veszik, hogy emigrálsz. Igen, az Amerika az egy külön, nem tudom, faj, ha lehet így fogalmazni. Az teljesen más. Hát igen, ezt nem lehet elmondani, tapasztalni kell. Szüleid mit Az emberek szóltak is. hozzá? Hát Tudják, ez nekik csak egy olyan, mint a többi, tehát ha lemennél ICR-re, ugyanaz nem vagy otthon 3-4 napig, aztán majd visszajössz, vagy azért tudják, hogy ez most más. izgulnak. Főleg hát a repülés is, az is nagyon hosszú. Hát ilyen 10 órák az utak. Hát ott igen. Ott fönt ülni 10 órát, tehát ez nem tudom. Ilyen kis monitorok vannak, ugye azok filmeket nézek ennyi, tehát ez botrányos. Most nagyon. Kodiak and movie-kat? Igen. Azt hiszem, az nincs benne az alapkínálatban. Igen. Ezt én viszem pendrive-on. Kodiak pendrive-on, nem? Tehát Ja. az rajta van. Na figyelj, és hogy néz most ki ez az egy-két hetetek? Tehát mennyiben nőtt az in-game óráit száma? Felkészülési tervet el tudod nekünk mondani, hogy most hogy van egy major csapat felkészülése? Most többet játszunk.
Holnap napom is úgy fog kinézni, hogy 12-től kezdjük, és 11-kor lesz utolsó prac. Az 1 óra szünet van benne, tehát az, ha jól számolom, akkor 10 óra J. Ja, Tehát igen, ezen mindent elmond szerintem. Ebből mennyi a taktika és mennyi a pracor? 1 óra a megbeszélés, és amik vannak köreink, azok, hogy javítunk, és igazából azokat nyomjuk végig. Ziti kérdezi, mint nézői kérdés, hogy HR Gaming House nem épül-e már, vagy nem terveztetek-e bootcampet a Major előtt? Terveztünk bootcampet, ugye ott van egy ilyen, hát nem tudom ez, hogy ilyen cyber sport, vagy valamilyen szponzorunk van, ahol el lehet menni bootcampelni, Kievbe. Ilyen stúdió is elrésznek, és ott is. Ők már voltak, én még nem, ugye. Oda terveztük, de nem tudunk, mert a 2 szlovák, ők még tanulnak egyetem, suli, és akkor ugye erre nem tudunk így időt szakítani pontosan, hogy egész napot legyünk, egy hétig mondjuk nem lehet, mert vizsgák vannak, ilyenek. és neked különben mi a helyzet sulival? Te csinálod azt mellette, vagy most a szünet? Én elvégeztem egy ilyen rendszergazdait, bebiztosítottam úgymond, ha nem jön be a csé. Akkor admin, ha nem játékosként, akkor adminként leszel? Igen. Egyelőre elég jól bejött a csé, úgyhogy azt hiszem azt még félre rakhatod egy kicsit. Igen, és? Hát ennyi. És akkor tehát akkor az most szüneteltet van, hát hogyha befutsz volna, Hát, ez... csak lesz valami, ami remélem nem lesz, akkor... Értem. És a Major óta, ha az utcán nem is ismernek meg, volt már ilyen kérdés is, mindjárt mondom kitől, Cigler Dani kérdezi, hogy más csapatba hívtak-e. Tehát ha mondjuk Pitet kirúgják a NIP-ből, akkor Dead Fox lesz a helyette, tehát megnőtte az ázsióda a kijutás óta, vagy egyelőre csak a HR vagy, és ezt mindenki tudja. Semmilyen nem jött még, nem tudom. Lesz-e egyáltalán, ugye kevés ilyen international team van, tehát a FaZe van még. Tehát olyan nagyon nagy, olyan sok lehetőségem nincs, de mindig az kerül be, vagy nem is lenne az előző csapatába. Nem tudom. Olyan sok ilyen international nincs, tehát nem tudom, hogy hova mehetnék. Szerintem a NIP az most, ha ki is most tegyük fel, hogy Pitet most mondott, kirúgják, és mond, engem szerintem azért se hívnának, mert a nyelv miatt. Tehát a svéd nyelvet szeretnék szerintem, mert Alluval, hogy gyakorolták, akkor egy ideig jó volt, de szerintem rájöttek, hogy azért az anyanyelven sokkal egyszerűbb minden. Nálatok nagy ilyen probléma külön a nyelv, és az, hogy nincs közös nyelvetek? Tehát a kommunikációt ezt megnehezíti egyáltalán, vagy te hogy érzed? Hát szerintem amúgy igen, de így nem tudom. Szóval hogy lehet elmondani? De ugye nem lehet ilyen nagyon-nagyon pontos infókat mondani hirtelen, gyorsan. Ez olyan nem arra áll rá, hogy az angolra, nem az anyanyelv. Néha egy-kétszer így, 1-2 másodpercig tart, hogy az agyad rákattanja, hogy akkor neked azt kell mondani, az a pozíció. Igen, ez ennyiben talán. És erre nem mentek rá olyan szempontból, hogy mit tudom én, a csapat tényleg kitalál helyeket? Tehát, hogy a csapat elnevezi bizonyos spotokat? Úgy van nekünk, még mi találtuk ki a nagy részét, és próbálunk minden pályára ugyanazokat használni. Tehát mit tudom, hogy egy PK-nk, és akkor... Az de minden pályán van egy PK. Igen. Nem csinálunk újakat. Dasket ellerakó alatt nem kodiáknak hívjátok azt a kis sarkot? Nem játszunk Dasket. Diplomatikus válasz, ja. Az lesz a vétó akkor mindig? Most már akkor beszéljünk egy kicsit a Majorről. Hát most nem tudom, hogy mit mondjak, hogy a legszerencsésebbek biztos nem vagytok egy SK hát ez nem. De legalább lesz egy Fox vs Dead Fox. Igen. Mit szóltál? Ezt akartad leginkább elkerülni? Vagy igazából azt már múltkor elárultad, hogy ki a kedvenced, ki úgymond a példaképet, hát most vele játszhatsz megint. Igen. Hát nem tudom, igazából én szerintem itt is már mindegy, hogy ki ellen játszol, már mennyi csapat. Itt már mindenki jó. Hát igen, az SK, hát nem tudom. Az egyik legjobbat megkaptuk nyilván, de hát ezzel nem tudunk mit csinálni. Hát, hogy Fallen ellen mit fog csinálni, hát azt meg nem tudom neki. Kiderül. Jó lesz-e vagy sem. Szerinted Fox-szal gyengültek, vagy erősödtek? Egyszerűen nem értem, hogy
nyílt titok, hogy FNX meg Phelps valószínűleg helyet cserél egymással. Miért nem tudták ezt az egy majort végigjátszani FNX-szel? Tudsz bármit ennek a hátteréről, és most szerinted erősebbek Fox-al? Én szerintem nem erősebbek Fox-szal. Szerintem FNX nagyon jó volt ott. Hát itt én olvasgattam, hogy miért lett cserél, meg ilyenek, és ilyen mindegyik ilyen arról beszélt, hogy hát ilyen nem motivált már FNX, mert nem tudom, sok volt a győzelem neki olyan teljesen. Mint a régen is ilyen lett volna, hogy FNX egy darabig motivált volt, ment nagyon, és jöttek az eredmények, és egyre inkább úgymond nem érdekelte már a Csémegén. Ilyen, de hát nem. Ja igen, mert ő az jó pár évvel ezelőtt azt talán 1.6-ban nagyon jó játékos régen is volt. Valami ilyesmi. Ja. De hát A nem tudom. Mibra első C-t nyertek, azt hiszem. Top 2 csapatnál van ilyen, hogy elmegy a motiváció. Igen. Hát Kodinak egy pár embúvi lett ebből, nem? Ja. Már nézzünk egy jó kis nézői. Ziti kérdezi szintén, de nem Ziti belső csatornán kérdez, ígérem, nem csak az ő kérdései lesznek, hogy melyik játékossal cserélnél legszívesebben Meszt. Ugye láttuk, hogy van Dead Fox Mez, az hogy fogy? Az enyém még nem jött meg, csak azért nem az van rajta, mert még a postás hozza. Páran már írták, hogy vettek, rendeltek, csak hát ugye sok embernek drága, az a nem is tudom mennyi, 50 dollár, 50 valamennyi. Hát nem olcsó dolog, igen. Hát, hogy Meszkivel cserélnek, hát fal nem. Igen, még mindig. Hát az csupa vér lesz, nem? Az majd használhatatlan. Mit szólsz a svájci rendszerhez, hogy csoportkörben is az lesz? Mondjuk neked egyelőre bejött. Nem tudom, ez fura, én szerintem hát sokkal randomabb ez a svájci cucc. A BO1-ek miatt, nem? Igen, a BO1-ek miatt, mert itt pisztolykörökön mehet el, meg ilyen dolgokon. Hát igen, fura. Szerintem, hogy SK ellen az nektek jó a BO1, nem? Valószínűleg igen. A matricán kívül milyen bármilyen külön eljárás van azzal kapcsolatban, hogy majorre mentek? Tehát miben más egy major, mint egy sima LAN? Mit veszel észre ezen így az előkészületeket, ha csak nézzük? Igazából semmi különös. Szerintem, legalábbis. Hát ugye a matrica igen, azon kívül nem tudom. Ha most nézem az Epicentert, ugye, moszkvás, az is nagyon kemény volt, ilyen profi nagyon szervezett, tehát itt igazából szerintem csak a név, hogy oda van írva. Major. És van valami fajta tényleg ilyen különleges ellenőrzés? Tehát, hogy tényleg le kell adni a perifériákat erőre, vagy hallottatok-e már erről? Vagy tök kíváncsi leszek, hogy neked mi lesz a tapasztalatod a izével, hogy mondjam, a LAN biztonságával, tehát hogy mennyire ellenőrizik, hogy ki csal, ki nem csal, vagy ezt hogyan csinálják, és a többi. Hát ez most úgy volt ugye a Qualin, hogy oda mentünk, gyakoroltunk, mindenkinek volt egy ilyen kis pratszobája, és akkor nap végén ott kellett hagyni a cuccokat, mindent. Hát kivétel hát az in-air, ugye az miatt, tehát a telefonhoz ugye zenét hallgatni mondjuk az ilyenek miatt. De mindent ott kellett hagyni. SSD-d ugye, amit bekonfigoltak, és minden azon ment. Hát ja, telefont ugye, igen, azt mindig elvették. Azt is. Igazából ennyi. Mondjuk ez 15 éve is úgy volt, hogy mindent ott kellett hagyni, amikor voltunk kodékkal Karlovy-Varyban, ott hagytuk és el is lopták. Így volt, igen. Mondjuk az Csehországban volt, úgyhogy az nem ugyanaz. Ja. Teljesen off-topic kérdés Teszeki Gergelytől, hogy elvállalnád-e a magyar válogatott csapatkapitányi szerepét? Gondolkoztál már ilyenen? El amúgy, ha lesz idő rá. Hát ez ugye sok, nem tudom, ez még arrébb van, és hát ezt nem tudom. Ha nagyon sok rendezvény lesz, mint na most is azért van sok, akkor ha nem lesz rá idő, akkor sajnos nem tudok. Max tudok segíteni taktikákba, összerakásba, csapat összerakásba, ilyenekbe. Csak azt már tudod, hogy Major után mi lesz? Vagy egyelőre csak Majorig néz előttek? Hát utána, hát ugye lett volna Las Vegas, nem lesz. A következő azt hiszem van valamilyen
Katowice lesz, de nem tudom most hirtelen micsoda. Az március? Az Azt hiszem. Intel Extreme Masters, ugye? Az ilyen Igen, igen. Az lesz március. Oda már meg vagytok hívva, vagy oda még kvalizni kell? Valószínűleg kvalizni kell. De nem tudom még én sem pontosan, hogy most hogy lesz az. A major teljesítmény az bármiben befolyásolhatja szerinted a csapatot? Tehát ha ne adj Isten, nagyon kikaptok 3-szor. Van-e rajtatok bármi nyomás, bármi elvárás, vagy így, hogy végre ott van újra a HR, azt csináltok, amit akartok? Hát nyomás az mindig lesz, meg igen. Hát annyi, hogy ha ki is kapunk 0-3-ra, akkor is szerintem ezzel a úgymond friss csapattal már elég jó eredményt elértünk most, ilyen rövid idő alatt. És hát igen, ez csak időkérdés, össze kell szokni. Hát a HR az úgy fogalmazott, hogy hát még 2 hónappal ezelőtt, hogy ha nem is jutunk le erről még a Major Qualira se, akkor sincs semmi baj. De hát oda is lejutottunk, meg akkor tovább is jutottunk. Ha összeget nem is mondhatsz, gondolom, az, hogy lejutottatok, az bármilyen bónuszt jelent neked egyébként? Tehát volt a szerződésben ilyen, hogy egy major részvétel az megdobja a fizut? Igen, van ilyen. Nem nagyon, de van. És az bármi plusz, az mindig jó. Már én keresgélek közben a nézői kérdésekbe, addig Cody foglald le Death Fox-ot, nagy elszaladjon. Jó, igen. Arról nem szeretném mesélni, hogy neked mi volt eddig a legkellemesebb tapasztalatod ebben az egész HR-es kalandban? Tehát, hogy mi az, ami a legjobban tetszett, vagy mi az, ami olyan sztori, ami mit tudom én, szívesen visszaemlékszel rá? HR-rel? Aha. Amióta együtt vagy a csapattal. Aha, hát olyan, nem tudom. Én azt szeretem ebbe az egész HR-be, hogy mindenki akarja, nagyon akarnak játszani, és hogy hát gyakorlunk is. Nem az van, mint régen volt, hogy tényleg ilyen 3 órákat szántunk csak pracra, és akkor az annyira nem volt elég, ugye. Itt már tényleg a full-time dolog megy. Csak a 10 órán keresztül tényleg mindenki rá tud koncentrálni, izére, cuccra, taktikáztok, gránátokat dobtok, elemeztek, és utána újra neki mentek a következő ellenfélnek. Hát ez a cél, ugye? Igen, de azért az a 10 óra az kicsit sok, ott a vége fele már azért igen, figyelem az nem az igazi, de próbáljuk, igen. De akkor mindenki, ahogy mondjam, akarja és csinálja. Igen, akarja. Ez a jó. És ilyen lazulások, mit tudom én, meccs után elmentek meginni egy sört, vagy ilyesmi, az... Együtt szoktunk mindig menni kajálni, vagy múltkor is elmentünk hát ilyen nagy mall volt, ilyen plázaszerű cucc, Atlantában, ott is együtt mentünk és vásárolgattunk, nézelődtünk. Ilyenek vannak, ilyen kis kiruccanások. Ezek jók, mert normálisak az emberek. És ki az, akit a legjobban kedvelsz a csapatban különben? Szlovákokat. Igen, az ukránok kicsit ilyen furák, de agresszívabbak. Lehet így fogalmazni. Bliát, meg ilyenek. De normális mindegyik, jó lelkű az a lényeg. Mit szólsz ez a VSG? Szerintem a Major presztízsét ez mutatja a legjobban, hogy igazából másfélszer annyi a pénzé ezen a VSG-n, de ez egy másodlagos LAN lett most úgymond egy héttel a Major előtt. 2 komolyabb csapat van, akivel mondjuk komoly meccseket játszhatnátok. Szerintem oda eljutok, akkor a tuti top 3, ugye van a Virtus.pro és az Enviaz. Mit szólsz ez az óriási LAN-hoz? Például a Godsend szerinted miért mondta le? Pont a Major miatt? Valószínű, igen, de ez nem tudom. Ez elég fura dolog volt tőlük, hogy ezt csak így hirtelen így lemondják. A rendezvényen meg annyi, hogy nem nagyon követem, de így nem tudom. Fura az egész dolog szerintem, hogy annyira nem jön be mostanában ez a csak svédek, csak francia. Nem nézik annyian valamiért. És tényleg amióta kijutottatok, a HR-t máshogy kezelik a Scheme-ben? Tehát volt olyan ellenfél, aki nem nagyon akart veletek játszani, mert úgymond lenézett titeket, de amióta majorösök vagytok, már ők keresnek titeket? Tehát a HR maga, mint csapat, mennyiben nőtt a nemzetközi színben? Hát ezt így nem tudom, mert az ellenfeleket is a coach Jonta intézi. De eddig is játszottunk Astralis ellen, SK ellen is játszottunk, amikor itt voltak. Úgyhogy ez annyira nem változott szerintem.
És a coach is különben beleszól? Tehát ő is ott van veletek ezeken a 10 órás gyakorlásokon? Elemzi Igen, a ő meccseket, szervezi és- úgymond az egészet. Aha. És akkor beleszól abba, hogy mit rontottatok el, mit kéne másképp csinálni. Igen. És mondjátok neki, hogy hát hülye vagy, jobban tudjuk. Én szoktam. Komolyan? Igen. Kicsit. Hát Dead Fox az állásában. annyira igen, nem szeretnék erről beszélni, de ja, ilyen. Hát sokszor Te be akarod nyomni Codit, mint coachot? sokszor van az, hogy valamit akarok csinálni, és akkor azt mondja, hogy hát ezt ne. És akkor utána, amit csináltam volna, az meg tök jó lett volna, kiderült a kör végén, ugye. Aha. Ilyen, nem tudom. Ez De várjál, a kör közben fog vissza, hogy ne csináld, vagy a kör után mondja, hogy ne csináld? Hát kör elején most például mondok egy példát, Kábel, kör elején mondom, hogy ki akarok nézni bociból, entrizni akarok, és mondta, hogy ezt most lehet, hogy nem kéne. És akkor ezért, hogy nem csinálom, ugye. És akkor jön egy boci kontakt, jönnek négyen, és meghalunk, és szóltuk a kört. Tehát ilyen, nem tudom, jó példa volt nagyon, de ilyen De értem, tehát akkor igen. Ja. néha túlzásba esik Akkor szerintem. konkrétan tilos, tehát azt mondja, hogy ne nézz ki, vagy ne entrízz, de oda mész és entrízel, akkor mi van? Tehát, hogy amit ő mond, azt Akkor meg se szólal. Tehát ezért szeretem a lant, Mert ott nem szólt bele. mert ott nem tud. Ott Egyébként nem tud? Tehát a coach most nem tud beleszólni? igen, teljesen de ez nem múltva az van. új szabály miatt van, nem? Vagy ez eddig se szólhatott bele a coach? Eddig beleszólhatott. Most az az új Régebben. szabály, hogy Majoron ott áll mögöttetek, de meg se szólalhat. Igen, most semmi. És akkor vannak azok a 30 perces pauzok, az azt hiszem 4 darab van egy csapatnak. 30 Igen, másodperc, fél igen. percesek, Vagy igen, percet egy perces, mondtam, igen. másodperc, igen. Igen, és akkor beszél. Meg a félidőbe tud. Meccsek között, más meccsek alatt ti mit csináltak? Tudjátok nézni? Például most a Major Qualin hogy működött? Tehát tudtátok nézni a többi meccset? Volt egy hall, ahol az összes játékos összegyűlt és nézte tévén, vagy ilyenkor elvonultak egy öltözőbe és végig taktikoltak, és fogalmat sincs, hogy mi van a többi meccsen. Hát voltak ilyen pracszobák, ugye, de említettem, ott is voltak tévék, tehát ott is közvetítették, onnan is lehetett nézni. Akkor volt ez a Players Lounge, ugye, néven futószoba, ahol is, ott is lehetett nézni a közvetítést, ott lehetett enni is, inni minden. Saját Külön csapattársaidon szobák. kívül, vagy még valakikkel jó, vagy nemzetközi szkén, valakivel lanokon mindig együtt néztek a meccseket, vagy utána együtt mentek kajálni, vagy a HR összetart és nem engedtek senkit be. Hát én még annyira nem barátkoztam úgy másokkal. Nekem ugye a régi ismerősöket, a Slap van meg, a Maeve, Barbár, én velük szoktam beszélni. És akkor menjünk rá még egy kicsit szerintem a Majorre. Ugye SK ellen kezdtek. SK-t mennyire figyelitek? Szerintem az SK most teljesen el van tűnve, tehát abból a szempontból kellemetlen ellenfél, hogy sehol nem lehetett őket látni az elmúlt egy-két. Mióta Fox ott van, egy-két lanon talán voltak, és nagyon rosszul szerepeltek, és azóta teljes csönd. Igen, szerintem most nehéz dolog lesz az SK ellen, azért is, mert ugye Fox új játékos, és szerintem egy-két dolgot úgymond máshogy fognak csinálni emiatt. Mert ugye mikor Fox így hirtelen csak így jött hozzájuk, akkor ugye az FNX pozícióját játszotta, és akkor úgy könnyebb volt úgymond demózni, meg antisatolni őket, de szerintem most így, hogy így eltűntek, ugye ők is látjuk a Prac groupba, hogy ők is ilyen 10 pracot nyomnak egy nap, és szerintem ilyen új dolgokkal fognak előállni, tehát nem lesz könnyű dolog. És ezt ti látjátok, hogy ők kikkel játszanak? Tehát ez a Prac Group, ez nagyjából hogy néz ki? Én ezt nem tudom pontosan, de igen, lehet látni, hogy ki ellen hogy, de nem tudom, ezt Jonta intézi teljesen az egészet. Én nem vagyok bent ugye, csoportban. Ha te választhattál volna, akkor kivel kezdtél volna a Majoron, vagy igazából ezen nem gondol. Ugye volt a kiemelés, és ti nem tudom, hogy talán a 4. kalapba, vagy nem tudom, 4 kalap volt, ha jól tudom, és a 4. kalapba kerültetek talán, vagy 2 kalap, nem is tudom, hogy működött pontosan a sorsolás, kivel reménykedtél? Igazából senkiben, mert így, oké, hogy sokan most mondhatják, hogy a Flipside, meg mit tudom én, a gyengék, és akkor azok ellen jó kezdeni, de azt nem lehet tudni, tehát bármi megtörténhet szerintem. És lehet, hogy örülünk, hogy akkor a Flipside ellen, és akkor lehet, hogy elbízzuk magunkat, és akkor azért nem nyerünk. Tehát... Ja.
Ki az, akivel, igen, Igazából. tehát tegyük fel, hogyha az SK-tól tegyük fel, kikaptok, ki az, akit kapnám másodiknak szívesen? Optika ellen szeretnék egy ilyen, hát visszavágni, ugye? Aha, Hát nem tudom, a trén az szerintem elrontottuk nagyon. Aha. Hát igen. Kali, még ki Ennyi. volt Optik, Maus és Godsend? Ha jól emlékszem, ezek a csapatok voltak. Aha. Most a Maus az sajnos visszavágott nektek, itt mi volt a baj Az- a Las Vegas-os Qualin? Elpunnyadtunk, nem tudom. Az volt ugye, hogy nyertünk a Trigd ellen, utána volt egy óra szünetünk, és mikor kezdtünk? 11-kor talán, vagy fél 12 este. És az pont úgy jött ki, hogy azelőtt 3-4 napot meg úgy gyakoroltunk, hogy reggel 11-től este 6-ig. Tehát nem az, hogy sokáig toltuk, és ilyenkor már én is már 9-10-kor már aludtam. És így nem tudom. Hát én személy szerint fáradt voltam, és nagyon rosszak voltam. Tehát nem csináltak bonyolult dolgokat, átjöttek a füstön, de csak le lettünk lőve igazából. Meg most mikor utaztok? Tehát ott azért van egy jó nagy időeltolódás. Mettől meddig leszel Amerikában? Én csütörtökön megyek, ez 19-ig azt hiszem. Ott leszek hány napot? 11-et? Tehát 30-31. Lesz. Hogy miért ilyen hosszú? Pontosan én sem tudom. Hát ugye 22-től De- 29-ig van maga a LAN, ha jól tudom. Mhm. Tehát bármi történik a döntőn, ott leszel, vagy játszol, vagy nézed. Igen. Hát ugye szeretnék mindig ilyen média napokat tartani előtte. Ez általában egy nap szokott lenni, tehát nem tudom még oda menni 4 nappal előtte mondjuk. még nem árt olyan szempontból, hogy tényleg Mondjuk- akklimatizálódtok, meg a jetlaget kicsit kialusszátok. Igen, mondjuk ez, meg ugye ott vannak ugye tényleg ezt mondod, hogy szoba, ugye prac szoba, tehát tudunk gyakorolni ott is. Ez tök. Ja, így annyira nem rossz. Most a quali mennyi volt, mennyi időbe telt átállnod az időeltolódás miatt? Hogy bírtad a repülést? Hát a repülés az nagyon, az hazafele út, az botrányos volt. Tehát az, de hazafele rövidebb valahogy, ezt nem is értem, mit csinálnak, tehát ilyen földes úton megyünk, mert remegünk is. Tehát volt ilyen, hogy mondják ezt? Turbulencia. Igen, az. Tehát igen, a földes út az nem volt jó, nem volt bebetonozva még. És a 10 helyett 8 óra volt csak visszafele, de az volt a rossz, hogy nem egyből hazamentünk, hanem hova is mentünk? Hollandia, azt hiszem, és ott még az a rossz, hogy várni kellett még 3 órát. Aha. Nem lehet semmit csinálni. Arra volt, hogy hosszabb volt, mint a repülés talán, nem tudom. Hát igen. Egy napos utat. Most Jó. kicsit akad a hangod. Az Aki még lehet. várjál, további Power. kérdésekkel bombázva. Mi lenne, hogyha igen, félnél a repüléstől? Én nem tudom, én nagyon utálom külön szinten a repülőt, de én nem azért, mert tehát én konkrétan hány ingerem van, amint felszállunk, vagy amint leszállunk, és így rosszul vagy. Én csak unalmasnak tartom. Igazából semmi félelem nincs nekem. Az kicsit félelmetes volt az a turbulencia, tényleg ez a több órán keresztül így remegtünk, nem tudom, mi vidámparább lettem volna a hullámvasúton, vagy ilyen, tehát ez... És úgy kellett tenni is, tehát hogy hozták a kaját, és mondták, hogy nem szolgálnak most kávéval, mert az meleg. Tehát inkább Aha. csak ilyen narancsjúz, meg ilyeneket adtak, hogy nehogy kiborítsd. Itt Szabó Tamás kérdezte a Cloud9 meccsre visszatérve, hogy volt olyan kör, amiután már elhitted, hogy kim vagytok, vagy ez csak a 16. megnyert kör volt. És amikor megnyertétek, akkor utána mi történt a következő 5-6 percben? Azt arra emlékszel-e? Hát Cloud9-nál jól kezdtünk, ugye? Én ott nagyon magabiztos lettem, utána pár, nem tudom, első 8 kör után talán ilyen nagyon jól elhúztunk. És ott én éreztem, hogy ez most menni fog, láttam a többieket is, hogy valamiért nem tudom, jobban játszottak, mint az előző meccseken mondjuk, hogy aznap az Optik ellen volt, azt hiszem. Jobban ment mindenkinek, és én éreztem, hogy meg lesz. Utána, amikor meg lett, akkor így, hát igen, örült mindenki nyilván. Ölelések, minden. Nem tudom. Jó érzés. Ezt nem lehet elmondani érzelmeket. Ja. Most a Major-ön mi lenne az eredmény, ami után mondjuk boldogan és nem csalódott jönnél haza? Hány nyert meccs? Hát én a top 8-at azért el szeretném érni valahogy. Annak örülnék.
És akkor hát ez van, igazából idáig eljutottunk, ez se rossz, menni kell tovább, majd a következőn akkor. Igen, akkor nem kéne izgulni a következő Dead Fox matrica miatt szerintem. Igen. Jó, most legyen az, hogy következőre akkor beszélünk, ha megnyerted a Majort, vagy ha visszajössz. Most melyiket beszéljük meg? Legyen mind a kettő. Mind jó? a kettő? Mind a kettő. Meg is tényleg visszajövünk, akkor Menjünk kettőt egy nap. egyesre. Igen, kettőt egy nap. Jó, ha megnyeritek, de nem jössz vissza, akkor is beszéljünk. Akkor legyen. Jó lesz. Jó, hát akkor szerintem Sok sikert tudom, bele kívánunk. egy csés, hogy jó aimot, vagy nem tudom, mit kell kívánni ilyenkor. Először Hát- érjétek túl az SK meccset, aztán meg ezt a következő 5-öt. Ja. Úgyhogy legyen. sok sikert. Köszönöm. Valószínűleg nézni fogunk, lehet. Hát van Lehet. rá esély, hogy sokan nézni fogják. Ja. Ha Cody nem kell. adja el a monitorját, meg egy pár Dead Fox matricájára, akkor Nézzétek meg Hell a Ying Yang, meg a minden ilyesmi. Szurkolunk majd. jó van. Hajrára, és köszönjük, hogy itt voltál. Igen, Én köszönöm. köszönöm. Csá, csá. Hellóka. Sziasztok!